Feszíti meg. Akkor most nem is lehet rögzíteni. De nem van, az nyugdíjasan. De úgy mondani kell, hogy úgy Mindjárt előtt minket. Nyugdíjasan előtt minket. Hoppá! Azt mondom, nem szedjük ki! Mi ez az, Zoli? Basz meg! Úgy vezet, mint egy nyugdíjas. Azt a kurva. Csak lassan. Kurva, anyát kap már le! Basz meg! Ez ott fog maradni, hívjuk a Jó, hogy nem kaptál fát. Jó, hogy nem kaptál fát. De! Kaptál? Az elején, de már akkor állt az autóba. Jó fűszak. Kurva, anyát kap már le! Basz meg! Ez még annál is durván volt. Ez durván. Innen hogy jön ki? Hogy jössz ki onnan, messze?